keletkezett az űrtyúk fesztivál? Mi hívta életre? Az űrtyúk fesztivál szerintem 13 óta van, vagy lehet, hogy 14. A Pörkölt Projekt zenekarnak az űrtyúk című dala, az biztos, hogy nagyon hatott a cím választásra. Akkoriban volt új a Halálorgazmus, és volt egy tapolcai zenekar, az Országos Hiánycikk, akik szintén még működnek, meg a Pörkölt Projekt, és pár ilyen művészetek völgyéből haver zenekarral közös koncertet szerveztem, így szülinapom környékére, és űrtyúk lett a neve, mert az olyan kifejező. Akkor már tudtátok rögtön az elsőnél, hogy ezt viszitek tovább a következő években is, vagy egyszerűen csak úgy alakult, hogy elgondolkoztatok, hogy miért ne csináljunk még ilyet? Hát ez főleg én szerveztem, vagy úgy alakult, és először úgy jó poén volt mindig megszervezni. Egy jó pár éve meg mindig kiderült, hogy akarja magát, tehát olyan, mint egy régi jelenség, ami évről évre megérkezik, és akkor igazából ott van, csak rajtunk múlik, hogy viszonyulunk hozzá, hogy ünnepeljük meg, és ha már ott van, mondjuk egy szilveszter, lehet úgy tenni, hogy engem nem érdekel, akkor is szilveszter van, érted? Vagy akkor is karácsony van, hogyha te azt mondod, hogy téged nem érdekelnek ezek a dolgok, és akkor már értelmesebb, megfelelő módon megünnepelni. Ilyen az űrtyúk is. Ugye a Három Hollóban van idén, és tavaly is itt volt, de korábban más helyszíneken is megrendezésre került ez a fesztivál. Meg tudod mondani, hogy összesen hány helyszínen voltatok eddig így űrtyúkként? Nem olyan sok ahhoz képest, hogy egy ilyen viszonylag vándorfesztiválnak indult. Nekem 4 jutott eszembe, van a Három Holló, szia Holda! Meg a Aurórában elég sokszor volt. Az űrtyúk évek óta jár vissza erre a kis bolygóra, és ahogy évről évre közeledik a Föld felé, mindig arról számol be az űrtyúk kráter fesztivál aktuális helyszínén, hogy egyre több műholddal találkozott. Most meg úgy nagyobb a Három Holló, valahogy úgy jobban elfér a dolog. Aurónának is vannak előnyei, ez a körbejárás, például egyik évben tartottunk olyat, hogy a nyitány az egy ilyen űrtyúk ölelés volt, és azt ilyen add továbbal az embereknek továbbadtuk azt az infót, hogy fogd meg a melletted lévő kezét, de nem volt egy központi instrukció, és még nekem például az volt benne tök nehéz, viszonylag én próbáltam ezt így elindítani, de hogy még nem volt annyi ember, hogy körbeérjék. Az Aurórába tudod, hogy körbe lehet menni az udvar, meg a fönti termen keresztül, de akkor még nem volt annyi ember, úgyhogy nem is gondoltam, hogy közben meg már lett. És ugye nincsen semmi feedback, hogy ez sikerült, és mentünk körbe, és akkor tárgyakat adogattunk át egymásnak. Ilyet például itt a Hollóban nehéz megcsinálni, vagy nem annyira lehet. Valamiféle kísérletek voltak rá előző években. Most kevésbé érzem magam olyan ilyen módon arcon pörgősnek, hogy központi kommunikáció nélkül próbálja meg az embereket rávenni arra, hogy valami spontán csináljanak. A megfigyelési kapitalizmus a profitorientált logikájával arra képezi ki az algoritmust, hogy befolyásolja a döntéseidet. Meg tudod mondani nekünk, hogy mi alapján választasz most fellépőket, hogy mi alapján hívod el őket, mert nyilván az elején egy baráti körből indult, de azóta gondolom becsatlakoztak még páran ebbe. Ők hogy kerülnek kiválasztásra? Hát ez tök nehéz, mert egyrészt nagyon korlátozott a hely, most már jó ideje 2 napos a fesztivál, régen csak 1 napos volt. Túl zsúfolni nem akarom, azt szeretném, hogy így nagyobb szünetek legyenek, meg hogy az egésznek ez az összefogó hálózata is működjön, azt pedig nem lehet úgy megcsinálni, hogy 5 percenként kezdődik a következő koncert. Azt szeretném, hogy viszonylag értelmes műsoridő is legyen, ami egy ilyen minimum 50 perc, hogy szerencsére most lesznek zenekarok, azoknak egy jelentős része eleve olyan 45-50 percre van beállva, így nem korlátozás, de hogy úgy ilyen fesztiválszerűen nagyon korlátozni a zenekarokat, azt meg szintén nem akarnám. Az is egy nehézség, hogy régen csak a Halálorgazmus zenekaron volt, most meg van a Gecó és a Fa, meg a Kronaszín Klasszikus Infundibulum, meg már családi zenekarom is lett gyerekextrákkal, és akkor a sajátjaimat meg úgy illik be tenni rá, és akkor az még jobban elveszi a helyet. A Pörkölt Projekt azt a névválasztás miatt csak olyan 4-5 évente merem kihagyni, úgyhogy emiatt így leszűkül a lehetőség, és vannak olyanok, akiket meg nagyon rendszeresen szeretnék, mondjuk Ferdinek mindig valami zenekara
most idén mondtam neki, hogy egy zenekarnyi hely van neki, találj ki, hogy mi az. Ő először azt mondta, hogy a halálorgazmus, de a halálorgazmus nem, kettőnk ellenére nem sikerült elhívnunk. Kiderült, hogy a dupla eutanázia nem lesz, de aztán mégis lesz, úgyhogy most 2 zenekarral lesz a Ferdi. Azon kívül meg még azt is próbálnám, hogy változatos is legyen. Tavaly például több ilyen avantgard jazz jellegű dolog volt, és alapvetően próbálok a szívemre hallgatni, hogy akit úgy nagyon szívesen meghallgatnék. Például a Kettős Tamás és a Vadszavarak most így került be, hogy úgy éreztem rá hívást, de közben most kevésbé, de előző években kicsit a marketing is azért közrejátszott, hogy minden nap legyen valami olyan, ami úgy nagyon hívja az embereket. De alapvetően erre kevésbé törekszek. Tavaly olyan segítőm volt, aki felé nagyon pusolt, én meg nem annyira bántam, de alapvetően arra törekszek, hogy az egész fesztivál ez sokkal nagyobb hívószó legyen, mint a zenekarok külön-külön akármelyikük. Tehát ne egy headlinerrel legyen megoldva, hogy arra mindenki jönni akar, hanem ez az egész szövevény. Hát úgy tűnik, hogy kezd hagyománnyá válni az űrcsirkest. Most itt tegnap az úgy alakult, hogy a szervezőtársam, a Vera csinált egy estét, és kineveztük űrcsirkestnek, mert pont ezelőtt van egy nappal. Tavaly meg úgy volt, hogy novemberben összejött ugyanitt véletlenül egy viszonylag űrtyúk jellegű esemény, és azt is elneveztük akkor űrcsirkesnek, és akkor azzal úgymond kipipáltunk pár zenekart, akik ott voltak. Jövőre mondjuk így előzetesen azt tervezem, hogy a Verával meg ő egészen más zenekarokat ismer, és akkor ugyanezt megcsináljuk, csak jobban összekeverjük a saját dolgainkat. Egyik évben volt egy olyan élményem, és ezek úgy inspirálnak a következő években, hogy Aurórában volt, emlékszek, és a Pörkör projekt volt, utána meg az Interkaraté. És egyiket se vagy nem túl ismert zenekarok, és akkor így ott voltak az emberek, ugráltak rá, és volt egy társaság, től hallottam, hogy bazd meg ez a zenekar, hogy ilyen létezik, hát ez hogy nem tudtuk, hogy ilyen zenekar létezik. És következő zenekaron meg ugyanezt lenyomatták, hogy úristen, hát ilyenek vannak, ez hogy nem tudtuk, hogy létezik, és így elgondolkoztam magamban, hogy de ők mire jöttek? Kiderült, hogy űrtyúk fesztiválra jöttek, de nem egyes zenekarokra. És ezt rájöttem, hogy ez egy ilyen szimpatikus stratégia. Tudsz-e mondani pár szót az offline programokról? Hogy alakult ki ez a kör, ami offline rezervátum néven fut? Az offline rezervátum az ilyen Covid közepén a 2020 szilveszter környékén volt ilyen kijárási meg ilyen gyülekezési tilalom. Kijárás az csak ilyen este 8 után volt korlátozva, de akkor szilveszterkor nekem volt egy ilyen elég rossz flash-em arról, hogy most így minden így online-ra megy, de hogy még úgy viszonyulnak hozzá az emberek, hogy minthogyha így igazi lenne, és véletlenül lett nálam egy házi buli, én nem terveztem, és akkor bejöttek az emberek, és valaki rögtön így összedugta a laptopomat a tévével, mert hogy neki jegye van egy online koncertre, és akkor most azt fogjuk hallgatni, és mondom, üljünk le, és fogjuk meg egymás kezét. Én most ezután az év után ezt szeretném, és ezt így nem sikerült elérnem. És 1-2 napon belül találkoztam Cseh András, új zenekarból, megfürödtünk a Gellért fürdő kivezetőjében, ilyen január 2-3-án, ott kiordibálhattam, amik úgy bennem maradtak, és megbeszéltük, hogy erre így jobban ráállunk. Rájöttünk, hogy ő megírta ehhez az elméleti anyagot, a Netfüggők című felnőtt kifestőkönyvet. Összejött egy ilyen társaság, akikkel olyan rendezvényeket szerveztünk, utcai, de nem volt gyülekezés, mert azt találtuk ki, hogy mondjuk ilyen 5-10 méterre felsorakozunk kettesével, és barkóbáztunk a Horváth Mihály tér meg a Mátyás tér között a Tavaszmező utcán, a továbbal. És nekem nagyon tetszett, hogy így fejleszünk ilyen offline kommunikációs csatornákat, ami ilyen valódi, és ehhez tényleg így nem kell gyülekezni, és vittünk egy ilyen seprőt is, azt mondtuk, hogy ez az élő csatornáinknak a tisztítása, mert hogy miközben mindenki az internetre figyel, az élő csatorna, ami viszi a hangot, de akár az érzéseket, ami úgy az embereket összeköti, az van eldugulva, és ittünk söprűt, és akkor azzal kellett kimérni, hogy meglegyen köztünk a megfelelő távolság, hogy nehogy gyülekezés legyen, és barkóbáztunk ott tovább, és az csodálatosan jó volt, és azzal a társasággal ezt így valahogy folytattuk, és már abban az évben a Ördögkatlan Fesztiválon kaptunk egy udvart, meg Waldorf-festen is voltak ilyen kis akcióink, Cseh Andrisék kifejlesztették a offline gimnasztika tanösvényt. Ez egy ilyen önmagaddal kapcsolódós, végigjárod a stációit, ilyen szintű gyakorlatok, hogy ülj le és gondolkozz, ülj le és ne gondolkozz. És akkor nem tudom, beszél valakivel telefon nélkül, és akkor
akkor valakit láttam, aki már közepén járt és is sírt. És az a felirat, hogy repülő üzemmód, kinek mi jut arról eszébe? Így van, az elméd szárnyal, a telefonodon pedig van egy olyan gomb, amire ugyanez van kiírva, azt érdemes, ez egy lehetőség, amit fölkínál számotokra az offline rezervátum, hogy benyomjuk azt a gombot, amikor ide belépünk, és akkor itt az, hogy van az, Kristóf, az elme szárnyal. Mobilot pihen, az elmét repül. Így van. Helyettem, hogy brutálisan nagy hatása van, hogyha úgy végigjárja az ember. Megalakult egy olyan dolog, hogy mikor hisz, ami meg ilyen gombafonalasan terjedő, ilyen underground zenekaroknak, meg más programoknak olyan fajta, hát nem is azt mondom, hogy hirdetését, hanem hogy úgy tudjanak egymáshoz, hogy kapcsolódjanak egymáshoz, de nem kell jobban, mint egy gombafonal a föld mélyén, és ezen ügyködnek, annak is most lesz az első nyilvános megjelenése ott az offline rezervátumban, illetve akik alapították ezt. Ezek egyébként mind olyan dolgok, hogy úgy mondom, hogy alapították, de pont ennek is, meg az offline rezervátumnak is a lényegéhez tartozik, hogy bárki csinálhatja. Tehát igazából az offline rezervátummal is azt szoktuk mondani, hogy mindannyian a tagjai vagyunk, csak vannak, akik tudnak már róla. Kalappal az egészhez. Köszönöm nektek is. Köszönjük szépen. Együtt. Jaj, de jó, nagyon jó.